Sopron városa évszázadok óta kulcsszerepet tölt be a Nyugat-Pannon térség szellemi, gazdasági és kulturális életében. Az osztrák és a szlovák fővárostól karnyújtásnyira elhelyezkedő, kiváló közlekedési kapcsolatokkal és infrastruktúrával rendelkező város tárt karokkal várja a gazdaság szereplőit. A várost a századok alatt jeles elmék sora alakította. A történelemformáló Esterházy család, a gazdasági gondolkozás magyarországi forradalmasítója Széchenyi István és a 19. század zenei géniusza Liszt Ferenc mindannyian 1000 szállal kötődnek Sopronhoz. A hagyományok és ősök nyomán járva a város ma gazdasági logisztikai központ és az innováció fellegvára a régióban. A városban 2 ipari parkban számos termelő és szolgáltató vállalkozás működik, Sopron vezetői pedig a soproni kereskedelmi és iparkamarával együtt azért dolgoznak, hogy az újító szellemű megoldásokat kereső cégeket még jobb lehetőségek várják. A város olyan infrastruktúrával rendelkezik, amely az itt élők számára az egy kiemelkedő szolgáltatást nyújt. Tehát kevés város tudja elmondani, hogy oktatás területén jól tud szolgáltatni, ebbe kiemelt a szakoktatás, felsőoktatással rendelkezik, tehát egyetem, a Soproni Egyetemmel. Ez nyilvánvalóan a fejlesztés, kutatás, innováció területén biztosít egy olyan plusz húzóerőt, amit szintén a nagy közepes cégek igénylik is. 2 főszereplő van, az itt lévő vállalkozások és a majdan betelepülendő vállalkozások, és ennek a 2 gazdasági szereplőnek kell, hogy legyen egy harmadik partnere, az a tudásbázis, amelyet az egyetem itt tud biztosítani Sopronba, illetve a környékén. Tudós város. Bátran illethetjük ezzel a névvel is Sopront. Itt alakult meg már a 17. században az ország első tudós társasága, napjainkban pedig a Nyugat-Magyarországi Egyetem révén számít tudásközpontnak a város. Magyarország egyik legnagyobb és legpatinásabb egyeteme 5 városban 8 karon szakemberek ezreit képzi a gazdaság és a tudomány élvonala számára. Az egyetem az 1735-ben megalakult Selmeczi Akadémia hagyományainak egyik örököse. Tudományos értelemben azonban a legkorszerűbb tudást adja az itt tanuló hallgatóknak és a szolgáltatásait igénybe vevő vállalkozásoknak egyaránt. Azt valljuk, hogy az egyetem az egy olyan komplex intézmény, oktatóknak, kutatóknak, hallgatóknak egy szellemi közösség, amely a nemzet alapértékeit szolgálja. Mindig is jellemző volt az egyetemre, mint szellemi közösségre, hogy megújulni képes volt, állandóan fejlődött. Mindig megvoltak a maga feladatai, tehát hogy a bányászattól az erdészeten át a többi diszciplináig eljutunk, tehát ma már ugye a műszaki tudományok és a pedagógikum, társadalomtudományok széles skáláját műveljük, mind a tantervfejlesztések, mind pedig a laborfejlesztések, tehát a műszaki területnek a fejlesztése kapcsán a vállalatoknak az igényeit kikérjük. Ipari tanácsadó testület, illetve tanácsadó testületek működnek az egyetemen az egyes karokon, disziplinák szerint, illetve az oktatásba, a képzésbe is bekapcsolódnak a különböző iparvállalatoknak a képviselői, általában vezetői. Mint modern egyetem, a Nyugat-Magyarországi Egyetem is folyamatos kapcsolatban áll környezetével. A folyton megújuló tudásbázis, a szakterületek élvonalába tartozó kutatások eredményeinek megosztása fontos cél az egyetem számára. A 21. században az egyetem a soproni térség, valamint más magyar és külföldi cégek széles körével ápol gyümölcsöző kapcsolatokat. Nem is történhet ez másként. A vállalati kapcsolatok biztosítják ugyanis a termelés és tervezés valós igényeinek becsatornázását a tudományos műhelyek számára. Azért, hogy a vállalkozók hatékony, modern, innovatív megoldást találjanak munkájuk során felmerülő problémáikra, kérdéseikre. Tehát, hogyha egy egyszerű kertész bejön hozzánk és azt mondja, hogy szeretne professzionális módon tanácsokat adni, akkor a talajtani laborvizsgálati laboratórium rendelkezésére áll, be tudja hozni azt a földet, ahol ön mondjuk füvesíteni szeretne, és onnantól már egy termékfejlesztésről, innovációról beszélünk, hiszen a korábbi kertészeti szolgáltatás abból állt, hogy kiment, kiszórta a fűmagot, ezzel szemben most úgy módosulna ez a dolog, hogy behozza a földet, bevizsgáltatja a savasságát, az összetételét, számos egyéb
tulajdonságát, vízelvezető képességét, stb. És ennek megfelelően választja ki a fűmagot, a műtrányát, egyebeket, és tudja eladni az ő szolgáltatását sokkal magasabb szinten, magasabb áron egy hozzáadott érték keletkezik. Az egyetem legpatinásabb kara, az erdőmérnöki kar 2015-ben kezdi fennállása 208. tanévét. A még Selmecbányán alapított kar fő iránya ma is az erdő- és vadgazdálkodás tervező és irányító mérnökök képzése, valamint az erdők, mint a növények és állatok közösségének vizsgálata, kutatása. A mai kutatási profil az erdő mellett magában foglalja a talaj mechanikai tulajdonságainak vizsgálatát, a víz és levegő minőségének összetételének megfigyelését. A kutatók foglalkoznak a környezetvédelem, a klímaváltozás és a megújuló energiaforrások alkalmazásának új témaköreivel is. Emellett kutatások célozzák a hulladék és szennyvízkezelés hatékonyságának növelését. Mindezt korszerű körülmények, világszínvonalú műszerezettség mellett a kutatási témák iránt érdeklődő cégek igényeinek figyelembevételével végzik az erdőmérnöki kar munkatársai. A kutatások bázisa a soproni kampuszon az NRRC Természeti Erőforrások Kutatóközpontja. A központ a Zöld Egyetem program eredményeképp 2013-ban nyitotta meg kapuit. A több mint 5000 négyzetméter alapterületű központban laboratóriumok, tanműhelyek szolgálják az oktatás és kutatás céljait. A központ fogadja be az erdőmérnöki kar talajmechanikai, térinformatikai, környezettudományi, növénytani, genetikai, talajtani, valamint levegőanalitikai és növénykémiai laboratóriumát. Emellett itt működnek a Simonyi Károly kar fa- és papíripari, anyag- és felületvizsgáló, fizikai, optikai, valamint ablak- és bútorvizsgáló laboratóriumai is. A modern faipari és informatikai kutatás, valamint a művészeti képzés áll a Nyugat-Magyarországi Egyetem Simonyi Károly műszaki, faanyagtudományi és művészeti karmunkájának homlokterében. A kar laboratóriumaiban a fa tulajdonságait felölelő vizsgálatokat végeznek az alapanyagtól a kész ipari termékig. A Gazdaságtudományi és Informatikai Intézetben az üzleti intelligencia, az integrált adatelemzés és az intelligens alkalmazások területén folynak kutatások. A kar szakemberei számos soproni és más vállalkozással működnek együtt. A termékfejlesztési kutatások eredményeit a faipar számos területén és más iparágakban is felhasználják. Egy példa. A Fizikai Intézet laboratóriumaiban a fa és más anyagok optikai tulajdonságait vizsgálják, emellett méréstechnikai problémákat oldanak meg ipari felkérésre is. A nedvességmérés egy olyan probléma, amelyik a faiparban rendszeresen előkerül, úgyhogy faipari üzemeknek oldottunk meg folyamatos ipari nedvességmérést. Az optika laborunk pedig az üveggyártáshoz kapcsolódóan végez mérési feladatokat, történetesen az üvegek kopásállóságát vizsgálja. Az autók szélvédőjét a szélvédő gumi az koptatja, és hát erre vonatkozóan vannak szigorú előírások, hogy mennyire kell ellenállónak lenni egy üvegnek. Ezeket a vizsgálatokat végezzük itt nem csak soproni, hanem Sopronon kívüli üvegipari vállalkozásoknak. A Simonyi Károly karon elérhető kutatási kapacitás már eddig is sok cég innovációját segítette. A soproni Hirschler üvegipari vállalkozás optikai méréseket végeztetett az egyetemen. A 25 éves vállalatnál ragasztott, edzett és hőszigetelt biztonsági üveggyártásával foglalkoznak, döntően német és osztrák megrendelésre. A cég termékei szélvédő és oldalüvegek, menekülő üvegek, amelyeket személygépjárművek, buszok, munkagépek gyártói számára készítenek. A soproni gyárban 26 000 négyzetméteren a legmodernebb technológia felhasználásával és a Nyugat-Magyarországi Egyetem kutatói segítségével is készülnek a termékek. Tudomásomra jutott, hogy felszerelt optikai laborral rendelkezik az egyetem, így kerestem meg őket azzal, hogy egy szabvány szerinti tesztet végezzenek el számunkra egy bevizsgáláshoz. Ez pedig egy kopásállósági vizsgálat, és ezzel összekötve egy fényszórás vizsgálat volt. Ezeket szélvédőüvegek és edzett üvegek bevizsgálásához voltak szükségesek, úgyhogy emiatt kerestem meg őket. Járműipari üvegek, tehát használjuk őket mint személyautó, szélvédő, illetve vasúti üvegekhez, illetve mezőgazdasági gépek üvegeihez is.
Sopronban 1995-ben indult meg a közgazdászok képzése. A Nyugat-Magyarországi Egyetem közgazdaságtudományi karán ma a gazdálkodás, a pénzügy, a menedzsment és a vállalkozásfejlesztés területén folynak oktatási és kutatási programok. Az utóbbi időben elsősorban a klímakutatáshoz kapcsolódóan az éghajlatváltozáshoz, a városoknak, településeknek az erre történő reakciójának a megalapozó kutatásait végeztük el. Az egyetemen futó nagy projektekhez csatlakozva, az úgynevezett agrárklíma projekthez, aztán utána a Smart Cities programhoz csatlakozva, ami kifejezetten a fenntartható fejlődéssel, a települések fenntartható gazdálkodásával foglalkozik, illetve kifejezetten az úgynevezett városfejlesztési stratégiákhoz köthető programokban vettünk részt. Több településnek mi készítettük el az előkészítő tanulmányát, illetve vettünk részt a gyakorlati megvalósításban is, és hát ezen a területen szívesen dolgozunk tovább. A gyakorlatias kutatások esetében elsősorban a vállalatoknak az igényeit szolgáltuk és szolgáljuk ki, illetve olyan intézményekét, akik Sopron és környékén, de akár Szombathely és környékén találhatók meg. Itt elsősorban a vállalkozásoknak a működőképességjavítását, hatékonyságjavítását, de akár egy humán átvilágítástól kezdve, tehát egy szervezeti átvilágítás, szervezeti kultúra vizsgálatot is elvégeztünk, illetve hát természetesen a piackutatásban is tudjuk őket segíteni. Én úgy hiszem, hogy ma a vállalatoknak nincs arra igazán kapacitásuk, hogy ezeket a kutatásokat elvégezzék, tehát valamiféle külső támogatásra van szükségük. Nagyon gyors a gyakorlati élet, nagyon gyors a piac, tehát arra a bent lévő munkatársak azok nem igazán fölkészültek, illetve időhiányban szenvednek elsősorban. Tehát mindenképp szükségük van, vagy nem feltétlenül egyetemi, de valamiféle külső segítségre ezeknél a kutatásoknál. Én úgy hiszem, bármilyen munkát végeztünk, akkor a megrendelőink elégedettek voltak és előre tudtak lépni. Bár hozzá kell tennem, hogy én magamról szívesen állítok ki pozitív bizonyítványt, de mindig meg kell kérdezni a megrendelőt, hogy látta azt a feladat teljesítést. Valóban előre tudtak lépni, valóban esetleg árbevétel növekedés következett be, vagy egy új szemléletbe tudták a vállalatot, kisebb-nagyobb vállalkozásokat onnantól kezdve irányítani. A kar egyik legjelentősebb vállalati partnere a Gyesef Cargo Zrt. A belföldi és nemzetközi kombinált és vasúti árufuvarozással, logisztikával foglalkozó társaság soproni logisztikai központjában évente 27 000 konténernyi áru fordul meg, amelyek zárt irányvonatokat alkotva indulnak tovább, döntően a Balkánra. A cég számos fejlesztési projekt során működött együtt az egyetem kutatóival, és sok korábbi hallgatót is a vállalat foglalkoztat. Napjainkban a közös munka mellett a vállalat saját ösztöndíj programján keresztül az egyetemen folyó logisztikai oktatást is támogatja. Mi biztosítunk forrást az egyetem részére, nyilván a közgazdaságtudományi kar részére, és ezt a forrást pedig olyan ráérdemesült hallgatók részére biztosítják, akik többek között itt a Gyesef Cargónál is tevékenykednek. Most éppen tervezzük megvalósítani azt a típusú programot, amely már egy ilyen kihelyezett képzésszerűséget is biztosít, ahol egy bizonyos életpályát tudunk már nyújtani azoknak a hallgatóknak, akik a pálya felé érdeklődnek, ahol már egész korai évfolyamokban tudunk betekintést nyújtani a Gyesef Cargo működésébe és a Gyesef Cargo életében. Ez abban fog megnyilvánulni és megvalósulni, hogy akár itt fognak ülni már részben ezek a hallgatók, és itt kvázi meg tudják ismerni, hogy miről is szól ez az egész tevékenység, miről is szól ez a szakma, miről szól ez az egész irányzat, amit mi képviselünk. Alapvetően mindenképpen hasznos, sőt több mint hasznos ez a típusú munka, mivel különösen a logisztikai központunkban és a logisztikai szakemberképzésben van egy nagy hiány, nem csak Sopronban, hanem országos szinten is lemaradást tapasztalok ezen a területen. Épp ezért fontos, hogy ezek a programok ilyen formában is meg tudjanak valósulni, és nekünk mindenképpen érték az, amit képvisel az ilyen típusú képzés és az ilyen típusú szponzoráció részünkről, mivel hogy jó szakembereket kapunk. A soproni térség vállalkozásai és az egyetem modern kutatóműhelyei közt a Soproni Kereskedelmi és Iparkamara az összekötő láncszem. Magyarország első iparkamarájának munkatársai több évtizedes tapasztalattal állnak a hozzájuk forduló vállalkozók rendelkezésére. A kamara feladata, hogy képviselje a városban működő cégeket, gazdasági és jogi kérdésekről tájékoztassa a vállalkozásokat, valamint rendezvényeket, szakképzéseket szervezzen a vállalkozók és szakembereik számára.
A kamara ernyője alatt összpontosul a térség legnagyobb gazdasági hálózata. 5000 vállalkozást tartanak nyilván, amelyek számára bármikor elérhetőek egymás adatai. A paletta a jövőben a Nyugat-Magyarországi Egyetem vállalati innovációt segítő kutatófejlesztő szolgáltatásaival is bővül az országban elsőként. A kamara egy híd, egy összekötő kapocs a vállalkozások és a tudomány, hogy így mondjam, alkotói, a tudásbázisok között. Természetes mindez azért van, hogy a gazdaság szereplői sikeresebbek legyenek. Egy város sikere az a gazdaság szereplőinek a sikerén múlik, és mi ebben együtt és közreműködők vagyunk a városvezetéssel, és nagyon fontos szerepet szánunk annak, hogy ebben a speciális helyzetben, amelyben városunk van, ezeknek a kihívásoknak a helyi gazdasági szereplők megfeleljenek. Csak azt tud fennmaradni, és ezt az egész európai versenyt bírni, aki mindig keresi a fejlődés lehetőségét. És ezért gondolom azt, hogy a város felsőoktatásában, egyetemén lévő tudásbázist használni kell. Ez nem magának kell, hogy így mondjam, újat és korszerűt alkosson, hanem a vállalkozások számára. Hát ezt a fajta kapcsolatot kell valahogy nekünk kamaraként segíteni, hogy vegyék fel a kapcsolatot, adjanak konkrét feladatot, keressék meg az egyetem kutatóbázisait itt helyben. Erre próbáljuk rábírni őket, hogy keressék ezt a lehetőséget, éljenek vele. Tehát én úgy gondolom, hogy a kutatók, a tudósok számára is akkor értékes mindaz, amit alkottak, hogyha annak a gyakorlati megvalósulását, hasznosulását, gazdaságba való beépülését látják. A Társadalmi Megújulás Operatív Program keretében megvalósuló Innováció Fidelissima projekt egyedülálló lehetőséget kínál Sopron városa, a Nyugat-Magyarországi Egyetem és a Soproni Kereskedelmi és Iparkamara számára. A cél az, hogy a helyben működő vállalkozások a kamara segítségével megtalálják az együttműködéshez vezető utat a térség legnagyobb tudásbázisához. Ennek eredményeként új szinergiák jöhetnek létre a régió kutatási-fejlesztési palettáján, amelyek a gazdaság élénkülését hozzák magukkal minden érintett fél javára. Közösen fejlődve a helyi iparral, a saját fejlesztéseinket, kutatásfejlesztési projektjeinket is olyan irányba tudjuk ezek után vinni, amelyek egy win-win szituációt eredményeznek, kölcsönös eredményeket tudunk elérni. Tehát megtaláljuk azokat a területeket, ahol a régió fejlődni képes. Közösen tudunk új pályázatokon, akár közvetlen brüsszeli, akár hazai pályázatokon indulni, iparvállalatokkal, kisebb-nagyobb cégekkel, hogy olyan innovációk jöjjenek létre, amik felpörgetik a helyi ipart.